nem a rendszert kell reformálgatni, a szocializmust, hanem egy új rendszer kell, és nem veszünk részt benne, hanem kitaláljuk, miért az új rendszer, mondjuk ugye ők másolták a nyugatot, nekünk ilyen szempontból nehezebb a dolgunk, mert nekünk a saját magunknak kell ezt meghatározni, de meg kell egyeznünk egy új rendszerben, ők is megegyeztek a kerekasztalnál, és ezt meghirdették a nép felé. Hát igazából ezt a menetrendet, függetlenül attól, hogy az ő általuk meghirdetett rendszer, amiben ma élünk, az majdnem nagyobb kudarc, mint a Kádár rendszer, ami előtte volt. Ettől függetlenül ez a menete egy rendszerváltásnak, és én azt gondolom, hogy erre van szükség. Mert hogy? Mitől lesz egy országban jó az élet? Két dolog van, ami ehhez kell. Az egyik dolog, hogy legyen jó adottság az országnak, ahhoz, hogy abból ki lehessen hozni az ott élő emberek számára egy jó életet. Tehát jók legyenek a természeti adottságai, úgymond az országnak, meg a geopolitikai helyzete, vagy jó legyen a fekvése, jó helyen legyen a pillanatnyi világtérképen. Tehát ez egy úgymond természeti része a dolognak. A másik része az emberi, hogy az emberek, akik ott élnek, így jól szervezett közösségben élnek, egy olyan szervezetben, egy olyan rendszert teremtsenek maguk között, amiben ők élve ki tudják aknázni ennek a jó adottságokkal rendelkező területnek az erőforrásait oly módon, hogy az hosszú távon életképes legyen, és abból ők előre jussanak. Tehát ez még akkor is nagyon fontos egyébként, és még akkor is eredményes, hogyha nagyon jó a struktúra, a rendszer, amiben a közösség működik, hogyha nem is annyira jók az adott környezetnek, vagy területnek az adottságai, de nagyon jó a rendszer, amit a közösség megteremt, akkor még a mostohább körülmények közül is viszonylag jó módot és jó előrejutást tudnak teremteni. Ugye erre jó példák az északi népek, akár Izland és hasonlók, akik tényleg elég mostoha körülmények között is viszonylag is jólétet tudtak teremteni maguknak. Itt van ez az ország. Ez a Kárpát-medence, ugye az eredeti országunk, és a kis országunk is, ez a csonka, még ez is elmondható, ha jártok, keltek az országba, akkor ez egy nagyon jó adottságokkal rendelkező földrajzi terület. Tehát itt az út szélén zöld az út széle, mert nőnek a növények maguktól, nem úgy, mint közel-keleti országokban, ahol mindenhol csak kő, meg sivatag van. Itt vannak hegyek, völgyek, de vannak hatalmas síkságok, ahol jól lehet mezőgazdaságot folytatni, vannak enyhe lankák, vannak tavak. Minden megvan ahhoz, hogy egy jó adottságunk ahhoz, és az elhelyezkedésünk is, azt kell mondjam, kelet-nyugat kapujában igazából jó, mert ki lehet használni ezt a pozíciónkat, akkor miért nem tudunk jól életet teremteni itt? Tehát nyilvánvaló, hogyha az egyik dolog ennyire jó, és a másik dolog kell még hozzá, ami egyébként a rendszer, amelyben a közösség él, az még önmagában, hogy igénytelenebb körülmények között is képes lenne jól életet teremteni, de itt, ahol a körülmények jók, itt nem tudunk normális életet élni, és el kell innen, nem kell, mert egyébként senkinek se kell elmenni, tehát én elítélem azt is, aki elhagyja a hazát, mert jobb életére elmegy. Ráadásul hova megy el? Angliába? Ahol csak birkát lehet legeltetni, és semmit nem lehet termelni, mert annyival rosszabbak az adottság, és mégis jobban élnek az emberek ott, könyörgöm. Mert van egy rendszer, amit azok megcsináltak, ami ennyire jól működik. Tehát akkor nekem ne az jusson eszembe, hogy én elmegyek élősködni arra, az mások által hosszú évszázadok alatt megépített, kitaposott rendszerben, és lusta vagyok magamnak megcsinálni ezt itthon, vagy egy másikat, ami működik, ami ehhez van igazítva. Ugyanis nekünk ez a fő problémánk, hogy az a rendszer, amiben ez a nem magyar országon élő emberközösség, ez a nemzeti közösség él, az a rendszer valahogy nem képes kiaknázni az ország lehetőségeit oly módon, hogy abból ez a közösség fölemelkedjen, jól éljen, jól érezze magát, gyarapodjon, szaporodjon. Vagy azért, mert nem aknázza ki és parlagon hagyja, de veszélyesebb és valószínűbbnek érzem, hogy a helyzet inkább az, hogy az erőforrásokat elszívják mások, és máshol élnek belőle jól. És ez történelmileg már nem egyszer előfordult velünk. Tehát valamit mi is csinálunk jól, mert mindig el tudják szipkázni az erőforrásainkat, és abból mások élnek jól. Hol a Habsburg, hol többnyire a németnek valamelyik fajtája, de volt, hogy a keletről jött a szipkázó, volt, hogy délről,
és most megint nyugatról, akár a messzi Nyugat-Európát is ide sorolhatnám, mert ez az Európai Unió nem egyébről szól, mint az erőforrásaink elszipkázásáról. Tehát a probléma a rendszerben van. Én ezt már 10 évvel ezelőtt megfogalmaztam, lehet, hogy én is csak későn jöttem erre rá. Azóta legalább becsülettel hirdetem, hogy addig előre nem jutunk, ami a rendszert nem változtatjuk meg. Olyanra, ami nekünk megfelelő. És most szeretném felolvasni nektek a magyar alkotmányt. Meg fogtok lepődni, mert még csak nem is ilyen hosszú lesz, hanem ennél is rövidebb. Ez következő. 1-es pont. Míg életük tart, mind maguknak, mind maradékaiknak vezére mindig álmos nemzetségéből legyen. 2-es pont. Valami jót munkájukkal szerezhetnek, abból közülük senki is legyen kizárva. 3-as pont. Azokat a fejedelmi személyeket, kik álmos szabad akaratukból választották urukká, se maguk, se fiaikat soha se rekesszék ki a vezéri tanácsba és az ország tisztjéből. 4-es pont. Hogyha utódai közül valaki hűtlen lenne a vezér személye iránt, a vétkeseknek vérét ontsák, miként az ő vérük omlott abban az esküvően, melyet álmos vezérnek tettek. 5-ös pont. Hogyha valaki álmos és a többi fejedelmi személyek utódaiból esküvőjük állapotát meg akarná szegni, átok alá legyen véve mindörökre. Mi ez? A vérszerződés. A vérszerződés, amit így van a földre ledobva, csak fölkezdtem. Nem foglalkozunk vele. Ugyanis van egy nemzet Európában, aki nem csak úgy lett valahogy, mert a legtöbb európai nemzet ugye mit tud arról, hogy ő hogy lett azzá, aminek ma hívja magát, ha valahogy kialakultunk a történelem során. Ebből, abból, amabból. A magyar nemzet, kérem szépen, persze nagy múltja van, az elődei, az őseim nagy múlt messzeségben nyúlnak vissza, mint hogy másoknak is, de így, mint a magyar nemzet, az konkrétan meghatározhatóan egy megállapodással jött létre. Ezzel. A vérszerződés nevű aktussal, ami ugye egyben egy a vérüket, vagy az kezüket megvágva, a vérüket egy kupába csöppentve, és közösen azt megitták ugye ezt a bort a vérrel. Ezzel ugye ez volt az aktus, amiben megpecsételték, de nem ez volt a vérszerződés, mert ugye a semmiért csak úgy szórakozásból csinálták. Nem. Ez az 5 pont volt a vérszerződés, amit azzal pecsételtek meg. A magyar nemzet azóta létezik, és mondható, hogy magyar nemzet van, amióta azok a törzsek, azok az őseink ezt lefektették így, ezt a megállapodást. Ebből mi következik? Nekünk ebből kell kiindulni. És egyébként a magyar alkotmányos történelmi jogfejlődésünk ezt tudta, a magyar Szent Koronatal és a magyar alkotmányos jogfejlődés, mondjuk úgy az aranybúla és ezek, bár én nem vagyok jogszakértője meg ennek a kérdésnek, de hogy a józan eszemmel azt, hogy felfogtam, hogy ők nem álltak soha szembe. Ugye ez az úgynevezett jogfolytonosság lényege, hogy mindig az eddig érvényes, elfogadott joggyakorlattal nem szembe menve hozzuk az új dolgokat. Tehát jön egy új dolog, mobiltelefon érkezett, vagy terjedt el, mert feltalálták. Nyilván le kell szabályozni, de csak úgy szabályozzuk le, hogy az eddigi dolgokkal ugye összhangban maradjunk, mert nem szeghetjük meg az eddigi jól működő. Tehát ez most egy élet napjaimból próbáltam egy példát hozni, de hát ugye ez az ősi jogfejlődés lényege. Ezért mondjuk ugye azt, hogy amikor megszakadt Magyarországon az alkotmányosság ugye a megszállással, akkor tulajdonképpen onnantól érvénytelen, mert nem jogszerű a további működés, de ezt már az előttem szólók közül hallottam, hogy mások is mondták. De a legfontosabb, hogy ez innen indul. Ebből az 5 pontból indul ez az egész dolog. És ide kell visszatérnünk, és ezt kell vizsgálnunk, hogy ez megvan ma a mai működésének, a közösség mai rendszerén, ahogy működik, ezt az 5 pontot megszegi-e? És vastagon megszegi. Ez a helyzet. Úgyhogy fedezzük föl az első kontinentális alkotmányt, ami nem a Magna Carta, ugye az nem is kontinentális, de még csak nem is az aranybúla, hanem a vérszerződés volt, aminek a pontjai fönnmaradtak a magyar krónikában, amire majd azt fogják mondani nekünk minket állandóan valamiért
ilyen lelkiismeret fúdása, meg ilyen negatív közérzetbe tartani akaró, egyébként itt működő, magyarul beszélő, de nem tudom, hogy milyen fajhoz tartozó, de a magyarhoz nehezen hiszem, hogy igen, tartozók mindig valamivel le akarják szólni, majd azt mondják, hogy jaj, hát ez persze, hát ezt akkor hamisították Anonymousék, amikor aranybulla volt, mert hogy igaz is az aranybullát akarják igazolni. Hát jó van, erre azt mondom, hogy mondhatok te, mit akartok. De mi magyarok, nekünk jogunk van a saját krónikáinknak hitelesnek elfogadni, ki meri kétségbe vonni, hogy Anonymous akkor sok száz év ezelőtt még közelebb lévén a vérszedéshez jobban tudta, hogy abban mi van, mint mi. És én sem vonom kétségbe, hogy a Tórának a szövege hitelese vagy nem, akkor ne vonja kétségbe senki, hogy én nekem, mint magyar embernek, ez hitelese vagy nem. És én nem utálok senki, csak mindenki a sajátját joga van elfogadja. Márpedig ez kőkeményen meg van szedve ma, és nekünk ebben nagyon jó dolgok vannak. Tehát ebben nagyon jó dolgok vannak nekünk, mert itt mi van? Az van ugye, hogy mindig Álmos nemzetségéből legyen a vezér. Sajnos az Árpád-ház kihalt, mert ugye ez is egy nagyon fontos dolog, hogy, és ez is a jogfolytonosságban egy nagyon fontos szempont, hogy ugye mindig kell a dolgokat aktuálisan értelmezni, tehát nyilván, hogy több száz évvel ezelőtt, vagy 1000 évvel ezelőtti megfogalmazások az akkori kor szintjén nem ugyanazt jelentik, mint ma. De ugyanaz a lényegük, hogyha ezt értitek, amit mondok, de nyilván, hogy mondjam, aktualizálni kell. Meg kell értsük, hogy ennek a mondatnak mi a jelentése ma, ezt hogy tudjuk a mai életünkben valóságban megélni, hogyha nincsen Árpád-ház, de lehet, hogy van egyébként, ha ezt kikutatjuk és megfelelő embert találunk, akár még ennek is megfelelhetünk, de mindenképp a pontnak a szellemiségéből azt sugárzik, hogy vezért magunk közül választunk, nem idegen. Tehát ez eleve benne van. Sőt, a 3-as pontban az is benne van, hogy akik létrehozták a nemzetet, a megállapodást megkötötték, azokat, vagyis, és itt is megint jön a jogfejlődés, akiknek beleszólási joguk van a közügyekben. Ugye ez annak idején a vezérek tanácsa volt. Aztán ez bővült, ugye volt a Nemesi Országgyűlés, és az is folyamatosan bővült, egy egészséges jogfejlődés mentén vontuk be az újabb és újabb részeit a nemzetnek, de ésszel, nem ész nélkül a közügyekbe, vagy a döntéshozatalba. Tehát akik a döntéshozatalba jogosultak, akik a megállapodást hitelesítik, és akik miatt létezik egyáltalán ez a megállapodás és a magyar nemzet, azok soha ne lehessenek kirekesztve az ország tisztségeiből. Mit jelent ez ma? Hogy Magyarországon a döntéshozatalban, a döntési pozíciókban a magyar embereknek kell lenni, magyar embereknek kell ott ülni. Ez benne van a vérszerződésben, nem ülhet más. Mi van a 2-es pontban? Amit a munkájukkal szereznek, abban közülük senki ki ne legyen zárva. Hát kérem szépen, az erőforrásokról beszélünk, amik ennek a szent hazának az erőforrásai, illetve amit nem is a hazához kötődik egyébként a vérszerződés, hanem a nemzethez, hiszen ezt még csak nem is itt kötötték, hanem még etelközben egy másik területen. Nem kötötték helyhez, ez olyan szinten érvényes, hogy a magyar nemzet terület nélkül is, ugye, mint a zsidók, terület nélkül is van egy összetartó megállapodása örök életre, a vérszerződés, ami eleve meghatározza, akárhol is él a magyar nemzet által megteremtett, vagy a környezetből kinyerhető erőforrásokat, azt magára kell, az ő előre jutására fölhasználja. Hova mennek az erőforrásaink? Erről beszéltem az elején. Leprivatizálták a külföldieknek és az ő zsebükbe. Pedig a vérszerződés szerint ez tilos. Nem engedhetjük, hogy az erőforrásainkat elszívkázzák. Az őseink sokszor fogtak kardot azért, hogy ezt visszaszerezzék, amikor ilyen helyzet volt. Ez is benne van. És még benne van 2 nagyon szigorú és nagyon fontos pont, ugye, és itt is megint megjelenik már csírájában, ugye sok minden a későbbi alkotmányos fejlődésünkből. Egy az, hogy az árulást nagyon súlyosan büntetjük, tehát itt sajnos az árulásért semmi nem jár. Itt az árulóknak a világa van. Itt a hazafiakat üldözik, és az árulók dőzsölnek. Itt meg benne van, hogy ez fordítva működik. Kérem. És még az is benne van, hogy ha a vezér áruló lesz, és eltér az útról, akkor viszont látásra neki is. Magyarán nincsen diktatúra, meg despotizmus, meg ilyesmi. Itt az a vezér, akire fölnézünk, aki megérdemlő, hogy fölnézünk rá. Annak igenis legyen hatalma, igenis legyen szava, igenis legyen a kezében
eszköz arra, hogy az országot üzemeltesse és vigye a hétköznapokban, de nem lehet megszegni az 5 pontot, mert akkor viszont látásra van neki is. Mert mi egyébként ilyen szemszögből nézve demokraták vagyunk már 1000 évvel ezelőtt, hogy mi nem valamiféle napkirályt imádunk, aki azt csinálunk, amit akarnak, a lekaszaból, hanem mi egy olyan embert választunk magunk élére, akire fel tudunk nézni, de igenis elvárjuk, hogy ő is becsüljön minket. Ez benne van. Ez pedig ugye később az ellenállási záradék lett az aranyhullában. Kérem szépen. És ami nagyon fontos, és amire az elején egyből elmondtam, hogy ez a magyar nemzet ezzel jött létre, ez hitem szerint, és szerintem a tény szerint is így van, ahhoz azt kell hozzáfűzni, hogy mivel ez így van, és nem lenne magyar nemzet a vérszerződés nélkül, ezért aki csak annyit elfogad, hogy ő magyar. Többet egyelőre nem várok el tőlem, de ő azt mondja, hogy magyar, lehet, hogy ő nagyon liberális, és nagyon utálja ezt az egészet, amit van, mert olyan kis hülyék vagyunk, meg nem látjuk jól, a négerek tök jó fejek, de ő azért magyar. Na, ha azt elfogadja, hogy magyar, akkor értse már meg, ezt kell neki elmagyarázni, hogy akkor ezt el kell fogadja, mert ettől magyar. Ha ezt nem fogadja el, akkor nem magyar, mert nem tehetünk más, az őseink nem fordultunk szembe, az őseink létrehozták a nemzetet, elmondták, hogy milyen szabályok szerint létezik a nemzet, kénytelen, kelletlen, hát ezt meg kell tartsuk, hát akkor vagy mondjuk, hogy viszlát, mi már nem akarunk magyarok lenni, mert leszünk szlovákok. Akkor lehet. De aki a magyarságát elvállalja, az vállalja el a vérszerződést, és törődjön bele, és akarja, hogy ez mindig érvényben legyen. És csak ennyit elkezdünk illetni, ha csak ezt meg tudjuk ragadni. És ez nem egyéb lesz egyébként, hogy mint az alkotmányos jogfolytonosságunk újra elszakadt szálának újra való felvétele, akkor meg tudjuk magunkat menteni. Nekem van elképzelésem, hogy milyen közjogi rendszert kéne eljött bevezetni, ami közelebb állna mind a vérszerződéshez, mind egyébként a 1000 éves jogszerű magyar állami működéshez. Mert ugye nagyon fontos, hogy mi nem a totális hatalom népe vagyunk, mi a megállapodás népe vagyunk, tehát velünk kell tárgyalni, utána hajlandók vagyunk a vérünket is ontani, de olyan nincsen, hogy itt a fölöttünk mindent eldöntenek, azt egy idő után nem viseljük. Ezért mi nálunk úgy is működött a közigazgatás vagy a közjogi rendszer, hogy volt egy vezér, akinek nem kevés hatalmat vagyunk hajlandók átadni, de van egy országgyűlés, aki valójában az, hogy merre megyünk és milyen keretek között, azt mindig együtt döntjük el, erre van az országgyűlés. És az, hogy ezt hogy valósítjuk meg a hétköznapokban, arra van a vezér, hogy végrehajtsa. De ezt soha nem engedtük egy kézbe. Az országgyűlés az a nemzeté, az országirányítás meg a vezéré. Ez mindig alapszabály volt. Ugye régen, sokáig ugye ez a király volt, ez a vezér a király volt, de a király nem uralhatja az országgyűlést. Ha a királynak a saját udvartartása szavazgat az országgyűlésbe, hát az nem az országgyűlés, ugye az udvartartás gyűlés, ami ma van. Hát nézzetek körül, hogy mi van ma. Megválasztunk egy pártot, de hülyék vagyunk, és bevesszük ezt a viccet, amiben élünk. Ezt a viccet, amit egyébként a kapitalizmus hozott létre, ezt a rendszert a kapitalizmus hozta létre, amiben élünk. A kapitalizmus a saját logikája szerint teremtette meg minden alkatrészét, a közjogi működése is a kapitalizmus piaci logikája szerint van kitalálva. Vannak cégek, akik vállalkoznak egy adott piacra. Sokféle piac van tejpiac, az emberek, ugye mi a tejpiac, amire az emberek, az a pénzkupac, amit az emberek a tejvásárlásra szállnak, de ugyanígy van a mobiltelefonál piac, és 1000 dolgot sorolhatnék, ezek pénzkupacok. Ezekre a pénzkupacokra különböző cégek utaznak, hogy ebből minél több az övék legyen, ugye ez a piaci verseny. Van egy óriási pénzkupac. Most úgy hívják, hogy adófizetők, adója és társadalombiztossági járulék befizetése. Elnagyobb pénzkupac nincs, erre is vannak cégek, akik utaznak, ezek a pártok. Cégszerűen működnek, vegyétek észre. Aki nagyobbat kihasít ebből a kupacból, azért jobban. Betörünk a piacra valamilyen termékkel, mivel ami éppen nincs, volt, amikor ugye a Fidesz betört, akkor épp gyenge volt ez az MDF összeomlása után ez a konzervatív nemzetdízi, akkor az volt a termék, amit érdemes volt gyártani, mert azt épp nem gyártották, vagy nem jól. Betörünk, aztán szétnézünk, hogy mindent, hogy lehet tröszté válni, mit lehet fölvásárolni. De sajnos én, illetve a Jobbik is ezen az úton haladt, betört a nemzeti radikalizmus termékkel, és most ő is a trösztösödés fele nézeget. Csak egy dologról nem szól, az országról, meg a nemzetről a dolog, hiszen megnyeri a választást valaki, uralja a nemzetnek, ami nemzetgyűlés lenne, az eredeti országgyűlésünk,
a nemzet helyett uralja az országgyűlést, a parlamentet, ezért csak nevezzük parlamentnek, mert szégyennek tartom a magyar nevén országgyűlésnek nevezni, legyen parlament, az övék, uralják a törvényhozást, tehát ahol meghatározzuk a kereteket, amit a nemzetnek van csak joga együtt eldönteni, azt ő már uralja, de még a vezéri pozíciót is uralja, hiszen amikor megnyerte az országgyűlést, uralmára hajtotta, akkor az országgyűlés, hol egyébként is ő van már uralmon, azt fogja eldönteni, hogy ki lesz a kormányfő. Tehát egy kézben tartja a vezér és az országgyűlés irányítását. Ami elképzelhetetlen és messze menően szemben áll a magyar alkotmányos szellemiséggel, mind a vérszerződéssel, mind az utána való jogföldésünkkel, és mi mégsem vesszük észre. És innentől kezdve egy totalitárius kis rendszer működik itt, és ha szerencsénk van, akkor jó kis despotánk van. Most éppen nem annyira rossz a despotánk, mint az előző, és ki vagyunk szolgáltatva az ő kénye kedvének, meg a haverjai, mert a cég ugye azért nem csak belőle, mert van egy cégvezetés, akik ezt alapították, nyilván azok mindenki szeretné maga százalékát megkapni, ugye Lázár és társai ilyen esetben, de bármelyik ciklusban meg tudjuk nevezni a személyeket. Ez ők döntenek mindenről. Ők fogják eldönteni azt, hogy hol ki legyen a főnök, mi legyen az oktatásban, milyen külügyi lépéseket tegyünk, ki a szövetségség, ki az. Csak minket nem kérdeznek meg soha erről. Ugye vitatkoztam a Szabadságtéren a zsidó tüntetőkkel, akik föl voltak háborodva, hogy az Orbán Viktor nem a zsidókkal beszéltem meg, hogy milyen szobrot állítsunk a Magyarország német megszállásának, és akkor mondtam, hogy te el vagytok tévedve, tehát Magyarországon a Magyarország német vagy bármilyen megszállásáról milyen módon emlékezünk, azt miért kéne veletek megbeszélni? Azt a magyarokkal kell megbeszélni, mert ez Magyarország. Bocsánat, Izraelben is szólok bele, hogy ott kivel mit beszélnek meg. Az már más kérdés, mondtam, hogy abban egyetértek, hogy egyébként Orbán Viktor velünk sem beszélte meg, mert nem szokás itt semmit megbeszélni az emberekkel, az emberek le vannak nézve. És nem működik ez a megállapodás. Úgyhogy legfontosabb ezt megértsük, hogy ha nem tudunk újra visszatérni ez a gyökérhez, hogy az országgyűlés az ország, és elbrudoljuk ki onnan ezeket a cégeket a fenébe, és a társadalom valós közösségei, valós csoportjainak a képviselői legyenek ott. A valós csoportok mik? A területi közösségek, tehát a járási, mondjuk az egy olyan méret, ami önállóan képviselhető, a szakmai közösségek, a vallási, a hobbi, az életkorosztályhoz kötődők. Egyébként ahogy a hétköznapokban működik a társadalom, ezek működő dolgok. De nem így jelenünk meg az országgyűlésben, hanem helyette a cégek ücsörögnek ott, hát ki a fele akarja, hogy legyen ilyen szakmai képviselő, hát ne rögtessetek már! Hát miért kéne ez szakma legyen? Hát ha én ügyvéd vagyok, és az ügyvédi kamarának van véleménye, akkor egy ügyvéd majd el lesz tűnő oda, és el fogja mondani. És ott ő úgy ücsörögjön, vagy akármilyen más közösségnek a képviselője, hogy ő azért nem fog megélni, mert ott ücsörög, hanem neki ott ki kell verekedni valamit, mert egy problémával jött oda. És ő, ha föláll, és nem oldotta meg a problémát az országgyűlésben, és visszamegy oda, honnan jött, akkor ott szív tovább. Mert nem oldotta meg az egész közösséggel együtt. Ezek nem szívnak, ezek fölállnak, nem sikerült, mi elmondtuk, és megy meg a pénztárba. Hát erre nem vagyok kíváncsi, ennek az országgyűlésnek nincsen értelme, ennek meg kell szűnni. De az úgy fog megszűnni, hogy mi nem megyünk el rájuk szavazni. Soha büdös életben még egyszer, de nem azért, mert mindenki gonosz, mert lehet, hogy a Jobbik nem gonosz még annyira, és lehet, hogy jön egy új, aki még nagyon nem gonosz, csak majd ebben a rendszerben, aki beszáll, az bedarálja ez az egész. Ez már, aki 24 év alatt nem vette észre, az vak. Én MDF-es voltam a 90-es évek elején, láttam, hogy mi folyik. Akkor már láttam, hogy a jó szándék, ki lesz előbb-utóbb a jó ember, a tisztességes ember, kontraszelekció folyamán kikerül, és mindig az elvtelen marad, mindig a gumigerincű marad, mindig csak a pénztárba szeretne eljutni, mert valahogy a szavazás után ez marad. Ez nem jó, ebből nekünk semmi jó nem származott, és nem is fog. Tehát olyat akarjunk, amiben ez nincsen meg, és törődjünk bele még valamibe, abba, hogy azt pofázom vele, hogy ezt mondom a közügyekbe, annak legyen nagyobb szava, aki többet tett le az asztalra. És igenis, ez volt a régi közlögének, nem volt egyenlősdi. Az egyenlőség bizony nehéz kimondani, és a liberálisok legnagyobb vívmánya, mert a legnagyobb eszköze, azért a legnagyobb vívmánya, ez az egyenlősdi. Mert miről szól az egyenlősdi? Mindig a perifériát kihasználni, mindig a szélsségeknek a szavazati tőkéjét felhasználni a gondolkodó ellen. Hol a nyugdíjas, attól szélséges, hogy ugye annyira öregek már, hogy ők már nem produktívak. Hol az a tömegre építünk, hol az ostobaságra építünk, de mindig valami perifériára, ahelyett,
Lehet, hogy úgy működne a rendszer, hogy logikus, hogy annak van több szava, aki az országot a hátán viszi. Aki középkorú gyerekeket nevel, dolgozik, adózik, ha szóljon már bele többet az ország sorsába, mert ő dönti el, hogy itt mi legyen, ő viszi a hátán. És ahogy befele megyünk, így leszünk erősebbek, és ahogy kifele megyünk, öregszünk, úgy leszünk kevesebbek, és ezt is fogadjuk el. Ugye az NDK-ban állítólag régen úgy volt a lakásprogram, hogy aki fiatalházasot kapott egy kis lakást, jöttek a gyerekek nagyobbat, nyugdíjas lett újra kisebbet. Na ez valami hasonló dolog. Tehát ahogy abba a korba kerülünk, ahogy, és hát ugye, aki nem hajlandó elvégezni mondjuk legalább egy szakmunkás képzőt, az bocsánat kérek, nem vagyok kíváncsi rá, hogy ő most kire szavazna. Hát álljon meg a menet, hát senki nem akadályoz meg senkit abba, hogy előre jusson. Hát ingyenes az oktatás. Hát nehogy már arra költsük a pénzt, hogy az idióta a gyerekét nem képes iskolába járatni. Hát ha nem képes, akkor nem is fog beleszólni semmibe. De szociális támogatást se fog kapni, mert azt is ahhoz kötjük, hogy ki mit tett le az asztalra. Én nem hiszek az egyenlőségben, csak az egyenlő esélyekben. Abban szigorúan. Nem vagyok kasztrendszer híve, elítélem a feudalista gondolkozást, hogy ahol nem lehet átlépni az egyik társadalmi csoportba a másikba. Én abban hiszek, hogy a legalsó szintről is nagyon-nagyon értelmes emberek kerülnek néha elő, és nagy vezérek és nagy gondolatok születtek már legalulról is, mint hogy legfölülről is, meg fordítva is. Tehát az átjárásnak meg kell lenni a társadalomba, ezért az egyenlő esélyeket meg kell adni. Mindenkinek egy lehetőséget felemelkedni. De aki nem ér vele, az vessen magára. És ne az legyen már, hogy azon folyik el a vérünk, hogy a haszontalan, értelmetlen tömegeknek a szaporítására és a föntartására fordítjuk az egyébként iszonyú kevés erőforrásunkat. Nem! Az erős, az országot a hátán vívő nemzeti részre kell fordítani az erőforrásoknak azt a részét, amivel ki tudjuk emelni a mocsárból az egészet. És akkor mindenkinek jobb lesz lent is, fent is. És ez lehet csak a cél. És azt is meg kell lássuk, hogy egyébként a magyar nemzet nem igaz, hogy nem tud összefogni. A magyar nemzetnek egyébként ez a használható része leginkább most a Fidesz mögött áll. Ezt be kell vallani magunknak. Nem fog ide jönni, mert most a Fidesz belát, remény. De azért jól össze tud fogni, és most vonatkoztassunk el a Fidesz elleni esetleges gyűlölettől, ami valakiben van. Hát azért bocsánat, Európában hát azért átsingoznak Orbán Viktor hatalma után itt nyugaton, hogy milyen jó neki, hogy ekkora támogatottsága van. És mi nekünk kell naponta hallgatni azt, hogy mi nem tudunk összefogni. Hát ki tud összefogni, akkor nyugaton közel nincs ilyen összefogás semmilyen párt mögött. A magyar népben megvan a képesség az összefogásra, ha van értelme. Ne higgyünk, és tényleg ezt is vetkőzzük, az összesen sztereotíp hazugságot, nincs igazi magyar, nincs igazi magyar. Hogy lehet kimutatni, hogy a legközelebbi DNS rokon egy Y-kromoszómán a bulgárok meg az oszétok? Hogy a francba lehetne kimutatni, ha nem lenne igazi magyar? Hát ez hülyeség! Hát miből van igazi? A norvégok, a svédek, a finnek nem keveredtek. Aki egymás mellett él, az mindig keveredik valamilyen mértékben. Ki vitatja, hogy van igazi svéd? Szálljanak le rólunk ezekkel a dolgokkal. Nem igaz, hogy nincs. Vannak egyrészt a lelki kérdés és a magyarság, másrészt egyébként vannak antropológiai, DNS sajátosságaink. Vannak. Van, akiben kevesebb van, mert több benne a bekerülés, de nagyobb benne a lelkiség. Van, akiben több van, de kisebb benne a lelkiség. Csak ne vitassuk, mert hagyjuk, hogy elvitassák tőlünk. Mert van ilyen is. Igenis, nem vagyunk semmivel sem rosszabbak, és nem akarok felsőbbrendű lenni, mint a német. Nem mondom, hogy mindenkinek többek vagyunk.